Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit a konyhámban ismét. Tegnap ugye mutattam, milyen isteni finom kagylót ettünk, meg hogy hogyan készült. Hát én ezt most nem mutattam, hogyan készült, de azt mutattam, tegnap be voltak a csirkeszárnyak pácolva. Isteni finom magyaros pác, magyaros ilyen fűszerkeverék, meg hát van még benne persze vöröshagyma lereszelve, fokhagyma, fekete, hát még így volt hozzáadva ez meg az. Nagyon-nagyon finom. Akkor ugye petrezselyem, és hát nem új burgonyából készítettem, viszont nagyon finom libazsíról lett, átpirítva, ugye kapott fekete borsot, néha szoktam hagymával, de most ilyen egyszerűen csináltuk. Ezt tegnap mutattam, az egres szószom, ott vannak az egres darabok, most nem nyúlok bele. Azért így mutatom, mert még nem akarunk enni, aztán utána meg, ha föl kell a pici, meg akkor lehet, hogy itt nagy hajcihő lesz. Úgyhogy, és most kivételesen leves is készült a csirkeszárnyak miatt, mivel kaptam csirkeszárnyat, és ugye Csabinak a kedvenc levese a borsóleves, csak hogy mi úgy szeretjük, hát csirkelábbal, csirkenyakkal, de hát az itt egyáltalán nincs, viszont kaptunk szárnyat, úgyhogy ebbe van szárny, és csináltam bele petrezselymes vajgaluskát, isteni finom, olyan körülbelül 6 deka vaj, 6 deka liszt, egy tojás, ugye ez föl van keverve, bors, só, jó kis petrezselyem, friss petrezselyem természetesen, isteni, úgyhogy azok ott a galuskák. Most nem akarom már megbolygatni, nagyon meleg van a konyhába, úgyhogy a borsólevesbe meg nem karalábé van most, hanem egy kis zellergumó, sárgarépa, zöld borsó nyilván, meg nagyon sok friss petrezselyem, meg hát ugye a húst mikor átpirítottam zsírjára, mit tudom én, akkor utána kapott fűszereket, ami végül is biztos tudjátok, hát én vegetát használok só helyett, fekete bors, meg egy kevés piros paprika, stalboltam is ugye a húst, amikor ott sült, úgy megszórtam egy kis liszttel, de egyébként isteni finom ez a leves, hogy Csabikám boldog lehet, mert nagyon szereti, a sültről nem is beszélve, és ez a libazsírom, átpirított petrezselymes burgonya, meg hát ez az egres szósz, ez meg isteni pikáns. Na, úgyhogy ma ilyen kétfélét teszünk. Fogadjátok szeretettel, ha valakit érdekel pontosan, mondjuk az egres szósz hogy készült, akkor nagyon szívesen leírom. Most egyelőre nem akarok már annyit beszélni, mert tényleg nagyon meleg van itt a konyhába, csak meg akartam mutatni. Úgyhogy fogadjátok szeretettel, és kitartást kívánunk nektek. Itt nagyon kellemes az idő. Mindenkit üdvözlünk, puszilunk, sziasztok!